Ezeket soha ne kérdezd meg egy színésztől. Szia Tibi! Te miért lettél színész? Hú, te megtalálta ezzel a kérdéssel. Azért lettem színész, mert nagyon fiatalon láttam egy csodálatos előadást, ahol a Zágrábi Gavella Színház előadásában egy csodálatos színész játszott benne, ma már egy hollywoodi sztárról beszélünk, és azt mondtam, hogy én legalább olyan jó színész akarok lenni. Hogy tudsz ennyi szöveget megtanulni? Na, ez tényleg megint egy olyan kérdés, ami van erre egy bizonyos technika, hogy hogyan, ezt bójázásnak hívják, többen alkalmazzák ezt, tehát bizonyos részeket úgy kiragadsz, és akkor ahhoz kötöd a szövegedet. És van rendes szakmád is? Elvégeztem egy tanítóképzőt, de soha az életemben nem foglalkoztam vele, sőt, mondta a pedagógia